Remekül indult a dolog, ha egy picit időzhetnék, ott egy kis szögletre kerültem, ugye egyéb okoknál fogva. Volt olyan világbajnoki futam, hogy belépőt is vettem, mert megfeledkeztek róla, hogy valamilyen szinten én is kaposvári vagyok. De hát ez nem probléma, ez abszolút nem probléma, ez a történet, mert szívesen járultam hozzá ez a dologhoz. De végtelen szomorúság tölti el a szívemet, amikor a gyermekem már elég jól ment, már 125-be ment. De a sorok között azért lehetett látni és hallani, olvasni azokat a dolgokat, de inkább látni azokat a dolgokat, hogy Cserényfán ugye kiártunk edzésre, és hát a pályának a nyomvonala az még mindig aktuális volt, és alkalmas volt arra, hogy úgy próbáljunk menni, hogy az fel lehessen készülni egy világbajnoki, vagy bármilyen futamra, már gyermekemről beszélünk. És kezdett megszűnni az őrzés, kerítést kezdték szétverni, érzésem szerint az organikus építészet legnagyobb, a Makovec által tervezett gyönyörű szép bírói és nézői belátott, és csak úgy széljegyzett, hogy én ezt akkor egy baráti beszélgetés kapcsán az akkori TSZ elnöknek felvetettem, hogy csak 2 évet kérek tőle, mert láttam, hogy ez az egész dolog kezd tehát megszűnni, és csak annyit kértem, hogy 2 évig próbálja valahogy fenntartani, ismerve Magyarországot és a magyar szurkolókat, hogyha van kinek szurkolni Magyarországon egy világbajnoki futamon, és nem utolsó sorban az a 30%, ami a hazai környezet, amit hozzátesz a teljesítményéhez egy versenyzőnek. Ezzel nyugodtan mondhatom azt, hogy a top 3-ba bent lett volna MX1-be az a magyar versenyző, vagy akár MX3-ba az a magyar versenyző, aki gyakorlatilag azért készül évtizedeken keresztül, hogy Magyarországot fémjelezze egy világbajnoki futamon top 3-ba. És akkor sajnálatos tényként konstatáltam, hogy elhagyta mindenki a fedélzetet, sokan rácsaptak arra részére, hogy 3 részre bontották szét a crosspályát, tehát hogyha ha még valami olyan tőke révén egyesíteni tudnák ezt az egész dolgot, akkor is lehetetlenség lenne ugye újból ezt a színvonalat, ami volt, létrehozni. Ez talán, hogyha Somogy megyével és egyes emberek nem, tehát ami hiányérzet van bennem az, igen, így helyes, nem akarnék megbántani senkit. Tehát ami hiányérzet van bennem az, hogy egy ilyen létesítményt hagytunk tönkre menni. Aki volt arrafelé és látta, az nem szomorúság, hanem könnyed csal az embernek a szemébe, hogy mehetett így tönkre egy ilyen komplexum. Na, úgy nagyjából ennyi volt a pályákkal kapcsolatos észrevételem. 88-ban még vezettem a 250-es magyar bajnokságot, igen. Vezettem a 250-es magyar bajnokságot, és egy olyan szerencsétlen, Nagykanizsán volt a verseny, és egy olyan szerencsétlen szituációba keveredtem a pálya kapcsán, hogy ugye nyugodtan mondhatom azt, hogy túlértékeltem egy olyan dolgot, hogy van egy elég hosszú egyenes, aki volt már és tudja, hogy hol van Nagykanizsán,
ugye ez egy alapjában egy téglagyári gödör, és a hátsó részén van egy közel, nyugodtan mondhatunk 400 vagy majdnem 500 méter egyenes, és van egy elugró, ami fordul, és balról jobbról egy ilyen akác ilyen kis ligetecske. És valószínű, hogy megvilágosodtam, hogy én nekem ezt át kell ugrani, hát senkinek eszébe se jutott egy olyan durván olyan 40 méteres, és fordult a dolog, és én úgy gondoltam, hogy most ezzel fel kell tenni pályafutásomra a koronát, és én azt át fogom azt ugrani, ezt a történetet. Hát ugye fordulni is kellett, nem sikerült a dolog, és én beszánkáztam ugye abba a kis ligetbe, ahol nem lett volna baj, hogyha ilyen karomnyi ágak lettek volna, de volt 2-3 olyan combos akácfa, amit így fejjel eltaláltam. Ugye most csak egy széljegyzet, megvan még a sisakon, hát nem az, amiben akkor elestem, egyel régebbi, de hogyha valakit érdekel, akkor tudnék róla mondani egy-két olyan dolgot, hogy abban az időben ugye az volt a lényeg, hogy minél könnyebb legyen. Tehát nem érdekelt senkit, hogy védjem vagy egyebek, hanem hogy könnyű legyen, hogy azzal is talán egy kis plusz energiát nyerünk. Hát ez nem történt meg ez a dolog, hanem ugye eltaláltam, és hátul úgy bevertem a fejemet, hogy beszakadt a tarkó fölött. És ugye nagyjából úgy rendbe jöttem egy hét után, 2 hét után, és hát mondom, akkor elkezdek edzeni, és ahogy elkezdtem edzeni, bizonytalan és labilis voltam, akkor még Pécset volt CT, lementem, és egy kis darab úgy befelé benyomódott, betört, hogy irritálta azokat a zónákat, ami pont ezzel kapcsolatos, és doktor úr tanácsára a következőt mondta: nincs semmi gond, megfúrjuk, kijjebb hozzuk, kijjebb vesszük, és már jó is mehet is. Hát akkor már több mint 21 éve mentem, 36 éves voltam, és akkor így mondom, azonnal kell válaszolni? Nem. Mondom, én azonnal válaszolnék, mondom, inkább ne fúrjuk meg, mondom, ezt a történetet. Annyi ideje mentem, már köznapi életbe kérdeztem, okoz ez problémát? Abszolút semmi problémát nem okoz, de hogyha motorkerékpáron elkezd vibrálni, illetve leugrok és akármilyen gravitációsba történő leérkezésem lesz, akkor ezzel problémáim lesznek. Hát mondom, nagy kaland, néha le fog ugrani a szekrény tetejéről, mondom, akkor talán nagy bajom nem lesz. Tehát gyakorlatilag így eldöntöttem egyik percről a másikra, hogy köszönöm szépen, akkor ez nekem ennyi elég volt ebből a történetből, és amikor az információt megkaptam, mondjuk pénteken, én hétfőn bejelentettem, hogy köszönöm szépen, abba hagyom a pályafutásomat. Hála Isten, mai napig ugye, mivel ritkán ülök fel a motorra, mint ahogy láttad is, itt hétvégén egy picit mocorogtam vele, de ez már az a sebességi tartomány, mint ahogy megyünk gyalog, úgyhogy ezzel olyan nagy problémám nincs. Hogy Balatonszemesen ugye egy nagyon komoly saját crosspályánk volt, ami supercross, motocross, freestyle motocross, tehát egy komplexum volt ez az egész kis létesítményünk, amit ugye kiköltözésünk után, 89 után ugye létrehoztam, és az önkormányzat egy kisajátítás kapcsán ugye egy nagyobb összeget fizetett nekünk ki, hogy ennek a tulajdonát át tudja venni, én át tudjam ruházni. Igen, megtörtént a dolog, de igen ám, de kellett, hogy egy másik rossz pályát tudjunk létrehozni, illetve ahol tudjunk edzeni. És szerencsére az egyik sportársunk
eladó volt ez a pálya, ez is a hangárdomtól körülbelül egy jó 300 méterre van légvonalban, vagy talán 200 méterre, és úgy ítéltem meg, hogy ez tökéletes lesz nekünk. Megvásároltuk, és azóta is töretlenül versenyeket, magyar bajnoki futamokat, edzéseket, és hát fejlesztéseket. Talán fordítva kellett volna mondanom, talán a fejlesztéseket és magyar bajnoki futamokat és rendezvényeket csinálunk itt ezen a pályán. Ez a Zselic-Kislaki, a 67-es útról, hogy megyünk Szigedvárra, ugye a 67-es útnak a Zselic-Kislaki bejárójánál. Egyébként, aki jobbra elfordítja a fejét, az remekül és tökéletesen látja premierbe ezt a kis pályánkat. Itt töltjük a napjainkat az iskolánkkal, ami gyakorlatilag a 89-ben alapítottunk, a gyerekek nevelése, sporttal való megismertetése, és egyébként megtalálható a Facebookon és Német Motocross Suli oldalon, és itt nevelgetjük azokat a gyerekeket, akik gyakorlatilag magyar motorsport 90%-a, nyugodtan mondhatom azt, hogy a Német Motocross Suliból indult el, az első lépések, az első váltások, és hát nem utolsó sorban későbbiekben magyar bajnoki, illetve a világ pódiumaira. Az edzői kollégiumnak ugye tagja vagyok, ezért egy olyan nemes dolgot karoltunk fel Kunc Ricsi barátommal, amikor a fiataloknak a fejlődését, illetve azt az iránymutatást, ami akár a sporttal, akár az élettel kapcsolatos élettani dolgok, táplálkozás és egyebeket felkaroltunk, és ennek az egyik előadója voltam ennek a mini akadémiának a múlt hónapban, amikor a motocross és a szülő, illetve a címe a következő volt az előadásom, hogy motocross versenyző a gyermekem. Tehát arra szerettem volna a szülőknek támpontot, illetve információt adni, hogy mit is jelent, hogy kis gyermekkortól egész felnőtt korig milyen mikre és milyen sajátosságokkal fognak találkozni a motocross kapcsán, és hát ez volt az a témakör, ami gyakorlatilag az én feladatom volt. Emellett ugye ez több hónapig tart, most egy visszatérő előadásom is lesz a motocross mint képességfejlesztő sport. Ez majd későbbiekben miután ez a szösszenet, ez a vírus el fog múlani, bízom benne, hogy pozitív értelemben és minél előbb.